az életet és az ő nekünk ajándékát, az örök életet, amely Krisztus által lehet. Ajándékozó Isten és ajándékok után sóvárgó gyermeke, így vagyunk mindig együtt szeretett alkalomról alkalomra, s minél kötelebb jutottunk te hozzád, mennyei édesatyán, annál több ajándékodban gyönyörködhetünk és örvendezhetünk kezdetnek. Magasztalunk azért, Úrunk, hogy a bűn ellenére vagy éle, hogy az életet újjászülött és van örök élet. Dicsőítünk azért, hogy sokszor nem láthatjuk át teljes mértékben, hogy életünknek sok-sok bajúzása, szenvedése között a születés, a kezdete egy-egy lelki kegyelmi ajándékodnak az életünkben. Adj alázatot, Úrunk, hogy a magunk emberi, földi ajándéka is ére tolva a mennyei keresünk. Így kérünk, Úrunk, hogy a földi életet megbesülve vágyuljunk az örök élet után, mert akié a fiú, azért az élet. Magasztalunk, hogy ezt az életet megkaphattuk Jézus Krisztus által. Engedd meg, Úrunk, hogy ennek lehessünk hordozói, bármely felekezet tagjaiként vagyunk itt. Dicsőség neked, Úrunk, hogy együtt kérhetjük, jöjjön el a te országod, s a te országodnak csodálatos ajándékai, amely az öröm, békesség, szeretet, türelem, jóság. Krisztusért áldunk téged ajándékaidért. Amen. Amen. Kiáltásunk Istenünk hozzá. Köszönjük meg a mi Úrunknak, hogy a különféle felekezeteknek különféle kegyelmi ajándékokat adott, amelyeket az ő nagy neve dicsőségére használjuk. Úrunk Istenünk, bár szétszakadva él az egyház, te bennünk is egyet lehetünk. Köszönjük azt, hogy mindannyiunkért életedet adtad. Köszönjük azt, hogy kegyelmi ajándékkal áldottál meg bennünket. Köszönjük ezt a sok különbséget, és köszönjük azt a sokféle kegyelmi ajándékot, amelyet gazdagítasz bennünket. Segíts, hogy ezt a jóhért, az örömhért tovább tudjuk adni ebbe a világba, hogy minden többen megismerhetnek téged, úgy utnak vajnak téged. Segíts mindannyiunknak úgy élnünk, ott, ahol már helyeztél bennünket, hogy valóban a te dicsőségedre éljünk, szolgáljunk, szóljunk, cselekedjünk munkát ebben a világban. Úrunk, szentelj meg minket jelenléteddel, igéddel, áldásokat szentelkeddel, az, hogy mindannyian a te dicsőségedre